Sziasztok! Na, előkerültem és visszaültem ide a karosszékemből, hogy elmeséljem, mi történt. Ugye már hónapok óta nem jelentkeztem be, és elnézést kérek, és nagyon-nagyon szépen köszönöm azoknak, akik írtak nekem. Én is gondolok rátok. Bocsánat, hogy nem írtam, kicsit meg vagyok most, le vagyok amortizálódva egy nagyon kicsit, most próbálom magam összeszedni. Tavaly elég rosszul éreztem magam, és már olyan szinten álltam, hogy nem tudtam beszélni, meg nagyon fájt a nyakam, meg ilyen nagy csomó volt itt elől a gigámnál, úgyhogy elmentem az orvoshoz, még nem akartam, de hát muszáj volt. És akkor mondták, hogy valami problémám van a pajzsmirigyemmel, nekem mondjuk már kétszer volt pajzsmirig műtétem, és ez a fele, ez melyik? A jobb oldala hiányzik a pajzsmirigyemnek, és akkor megműtöttek. Hát röviden a történet annyi, hogy kinőtt a pajzsmirigyem, képzeljétek el, kinőtt, és akkor itt középen már nem tudtam lélegezni, meg enni, meg ilyenek, úgyhogy kivették. De utána még mindig fáj. Ja, ezt megmutatom, hogy itt a vágás középen, és most egy nagyon-nagyon drága csaj vagyok, mert ez a vágás, ez 53 ezer dollárba került, képzeljétek el. Úgyhogy, na mindegy. És akkor a műtét után, ez januárban volt a műtét, ugye a nagy lezárások alatt, ugye a Covid miatt, de megcsinálták. Volt Covid tesztem, és tudom, amikor orrodba ott fölnyomják a dolgokat, de minden, tehát negatív volt, meg minden rendben volt. Viszont a műtét után még mindig szarul voltam, és annyira fáj a nyakam, és néha nem tudok csak így beszélni, mert olyan, mintha ez az egész oldal le lenne, tehát mintha az izom nem mozogna, de mindegy, és akkor most elküldtek MRI-ra, amikor bedugnak egy nagy gépbe, és akkor most ott tartok, most itt április végén, hogy valami C5, meg C6, nem tudom, ott a csigolyák, ennyit nem értettem angolul, tehát meg kell néznem, mert nem értem, hogy van a csigolyacsont, és közte van valami zselé, vagy nem tudom mi, és nekem már ott nincsen, és azt mondta a pasi, hogy azért, mert öreg vagyok. Úgyhogy hát nem rúgtam térden a pasit, de majdnem egyébként. Tehát most akkor ott tartok, hogy valami csigolya, vagy gerinc valami, és akkor hát mielőtt visszamegyek az orvoshoz, el kellene döntenem, hogy én mit akarok, tehát hogy akarom azt, hogy ez a torna, milyen torna, nem jut eszembe, fizikoterapi torna, vagy elmenni akupunktúrára, mert ugye a kettőt azt nem tudom anyagilag fizetni, mert ez a műtét is teljesen hasba vágott, na mindegy. De egyébként, tehát most már gyógyulgatok, de nagyon-nagyon fáj, és hát február óta én fájdalomcsillapítókon élek, úgyhogy nagyon-nagyon kómás vagyok mindig, meg mindig fáradt vagyok, meg álmos, meg nem tudom, szóval ilyen, nem tudom. Na, szóval ez van. Úgyhogy azért nem csináltam videókat, meg nem jelentkeztem be, mert hát meg is voltam ijedve, mert azt hittem, hogy valami úgy kinőtt, hogy mit tudom én, rákos, vagy valami, de hál' Istennek nem. És akkor azt a részt, ugye, ami, tehát, hogy kinőtt a pajzsmirigyem, ilyet sem hallottam, kinőtt a pajzsmirigyem. Na mindegy. Azt kivették, mondom a pasinak, mondom, akkor mi nem vette ki az egészet? Azt mondja, mert nem kell. Hát mondom, és hogyha kinő, azt mondja, nem fog. De hát, ha ez, na mindegy. Orvosra nem vitatkozok. Úgyhogy ennyi, majd próbálok mostanság azért nagyon belaggolni, hát én hónapokig a YouTube csatornámra be se laggoltam, tehát azt sem tudom, ki írt, ki nem írt, úgyhogy elnézést kérek, de nagyon-nagyon szépen köszönöm a jó kívánságokat, meg hogy rám írtatok, meg gondoltok rám, aranyosak vagytok, én is gondolok rátok, és akkor próbálok most már úgy, próbálom magam úgy összeszedni, hogy akkor vissza most már a normális életbe, mert hát ugye nagyjából most már az élet itt is elindul Texasban. Mondjuk nagy változás itt nincsen, tehát majdnem minden kinyitott egyébként, a maszkot nem nagyon viselnek az emberek. Hát én még az oltást nem kaptam meg, de az egyetlen, vagy hát amiért nem, az ugye, hogy a nyakam miatt nem mertem még elmenni, mert annyira le vagyok gyengülve, tehát agyilag is, meg minden, hogy mondom, én várok, amíg a műtét után, amíg jobban összeszedem magam. Egyébként most itt az, vagy 16 éves kor fölött mindenkinek ingyenes a vakcina. És akkor arra gondoltam, hogy most már, hogy tudom, hogy mi van a nyakammal, úgyhogy ez nem a nyakam, hanem a gerincem, most már tudom, hogy mi van, hogy akkor talán májusban, akkor én elmegyek, és akkor beoltatom magam valamivel, hát majd meglátjuk, de mondom ugye, hogy nagyon kellett vigyázni a műtét előtt, és mondták, hogy nem szabad még, hogy beteg se legyek, vagy hogy tüsszentsek, mert azt mondják, hogy nem csinálják meg a műtétet, de akkor már januárban már úgy fulladoztam, mert
A daganat az 5x3x3 centis volt, tehát szerintem marha. Hát nekem nagy volt, hát most kezded egy 5 centis izé, valami csomó ott van a, vagy izé gumóc ott van a nyakadban. Na mindegy. Úgyhogy majd gondolom, hogy májusban akkor ezt elmegyek, és akkor a vakcinát ezt beadatom magamnak, és akkor arról majd csinálok videót. Nem tudom egyébként, hogy otthon ti hogy álltok, mert mondom, le vagyok lassulva, meg le vagyok maradva hónapokkal mindennel, mindenről. Tehát azt tudom, hogy Magyarországon mi van, hogy nálatok hogy áll a vakcinázás. Azt tudom, hogy itt az USA-ban 30%-a az embereknek be van oltva, ami azt mondják, hogy jó. És képzeljétek el, hogy nem csak itt Texasban, meg az én városomban, hanem nagyon sok államban, például Georgia-ba is, meg máshol is, hogy sokkal több a vakcina, mint ahányan mennek oltatni. Tehát az emberek nem mennek oltásra. Vagy akik már akarták beoltatni magukat, azok nem mennek. És nagyon sok helyen már az olyan ilyen kiszerelt, vagy kihelyezett oltóközpontokat is felszámolják, mert egyszerűen az emberek nem mennek el beoltatni magukat. Úgyhogy nem tudom, de mondom én, amiért nem oltattam be, az azért, hogy ugye várni akartam, hogy mi van ezzel az őrülettel itt a nyakamba. Ezt akkor majd meglátjuk, hogy most májusban mi lesz. Mondom, vissza kell mennem az orvoshoz, hogy akkor eldönteni, hogy akupunktúra legyen, vagy mit akarok, de megmondom őszintén, nem is értem, hogy ez micsoda, úgy teljesen. Úgyhogy majd még utána kell olvasnom, de hát ugye ez volt. Na, annak örömére, hogy itt magamhoz, vagy magamra találtam, elmegyünk gyorsan bevásárolni. Úgyhogy én már 3 óta fönn vagyok, úgy nézek ki, mint egy őrült, de sajnos ez ilyen, mert tudod, gyógyszert szedek, meg minden, úgyhogy teljesen ilyen, nem is az, hogy őrült vagyok, de ilyen tök kába, vagy ilyen, olyan, mint a kómás lennék. Na gyerünk, mert föl kell vennem a kaját a gyerekeknek, úgyhogy indulunk kocsikázni egy kicsit. Az előbb elfelejtettem a pénztárcámat, de most már nálam van. Ugye azért nehéz, meg hogy mit mutassak, vagy, mert ugye mi még mindig bezárva élünk. És ezért úgy egy kicsit nehéz. Mondom, most egy olyan 1 hete van, vagy 2, hogy itt minden kinyitott. Meg lehetne menni, csak ugye én nem nagyon mertem, amíg ugye ki nem derült, hogy itt a nyakammal is mi van. Hát most már, hogy ugye kiderült, hogy mi van, most már azért gondolom, hogy én is jobban merek majd kimozdulni. Na most a kocsim, gyerekek, az nem volt kitisztítva 1 éve. Na most mutatok valamit, de nekem nehogy leszóljatok emiatt, oké? Okay? Ide nézzetek. Minden be van szva. Már bocsánat. Na gyerünk. Most mindjárt 8 óra van, kedven azt hiszem. Látjátok, már minden nyitva van, sokan vannak az úton is, vagy hát normális jövés-menés van. Gyönyörű idő, 30 fok. Képzeljétek el, ahol lakom, ott már az uszodában, vagy hát van a swimming pool, ahol lehet menni úszni. Úszómedence. És már vannak, minden nap mennek az emberek, hát mert ugye Texasban marha meleg van, mondom már 30 fok van délutánonként, 31. Most mi ide jöttünk az Albertsonba. Itt még nem voltam úgy, hogy ugye online-on rendeltem meg. Nem tudom, hogy hova kell állni, várjatok, meg kell keresnem. Drive up and go, akkor ez az, nem? Akkor ez az, akkor ide állunk. Pick up. Na most várjatok, ki kell, hogy szálljak, mert ki kell nyitnom a kocsi ajtaját hátul. Na, fölhívtam őket, itt vagyok most a parkolóban, mindjárt hozza a bácsi, a cuccokat, nem vettem sok mindent, csak kenyeret, milyen édességet, a italt, na, mint ilyen, amit a gyerek kért,
Úgyhogy kihozza, bepakol ide hátra, azt akkor én indulok haza, mert reggel van, föl kell kelteni a gyerekeket. Hát nekik online iskola van, még mindig online mennek. Mondjuk néhány gyerek azt bejár, mert ugye az iskolák azért már kinyitottak, de itt nem kötelező, hogy bevidd a gyereket. Tehát nagy része a gyerekeknek egyébként otthon van. Akkor nekik ugye iskola, én meg akkor laggolok be, mert nekem meg munka van. I have an extra raspberry, so I give you an extra green tea. That's good, that's good. Thank you so much, I really appreciate it. Thank you. Thank God you have this pickup. I know, huh? Yeah. How much easier for you? Yeah, no, seriously. I mean, I'm very thankful for this. There we go. I'll put the cake right there. Did you want me to close this up for you? Yes, please. Bye. That's it. Thank you so much. I appreciate it. Thank you. Bye-bye. You too. Bye. Bye. Na, ennyi volt. Úristen, gondolkodnom kell, hogy kell hazamenni, mert olyan régen voltam itt, hogy nem emlékszem, hogy hogy kell visszafordulni. Nem tudom. Mindegy, elindulunk valamire. Nem emlékszem. Na, már itthon is vagyok, felhoztam a cuccokat, nem volt olyan sok. Úgyhogy csak ennyit szerettem volna bejelentkezésre. És még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy írtatok, meg kérdeztetek, hogy mivel meg gondoltatok rám. Én is gondolok rátok, vigyázzatok magatokra otthon Magyarországon. És még egyszer próbálom magam összeszedni itt a nagy csigolyafájás közben. Sajnáltok egy kicsit, igaz? Jó van, hallom. Szóval próbálom itt magam összeszedni, és akkor nekiállunk megint, mert most már pláne, hogyha majd ki lehet menni jobban, meg ugye én is megkapom az oltást, meg ilyenek, hogy akkor neki lehet állni, és akkor szétnézni itt Amerikában, meg Texasban, hogy mik vannak, főleg itt ugye a vírus után, a nagy lezárások után. Úgyhogy még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy írtatok, és hogy gondoltatok rám, én is gondolok rátok, vigyázzatok magatokra. Nem sokára jelentkezem. Sziasztok!